2020. szeptember. Ez az a dátum, amikor a tatai négylábúak számára egy segítőközpont nyílt a városban. Egy olyan hely, ahol remény van a második esélyre. Létrejött a Kutyapajti, a kedvencekre specializálódott rehabilitációs szintér. Kovács Zsanna vagyok, és egy éves fizioterápiás képzésen vettem részt tavaly előtt évben, és azóta foglalkozom ezzel a kutyafizioterápiával. Tehát előtte nekem más életutam volt, tehát én egy iskolában voltam igazgatóhelyettes, tanítottam. Gyerekkoromban is nagyon-nagyon szerettem, tehát gyerekkorom óta az állatokat, akkor gondolkoztam is abban, hogy etológus leszek, de hát aztán egy más felé keveredtem, és de az állatok szeretete megvolt, mindig is volt kutyusunk otthon, és most úgy éreztem így az utolsó két-három évben, hogy nem biztos, hogy ott vagyok, ahol nekem lenni kéne, tehát nem éreztem azt, hogy teljesen boldog vagyok ebben az adott szituációban, ahol én töltöm a mindennapjaimat, és így elkezdtem nézelődni, hogy mit is lehetne. Előjött ez, hogy akkor szeretnék állatokkal foglalkozni, és akkor így elakadtam erre a fizioterápiás oktatásra. Ugye ez még nem annyira elterjedt Magyarországon, Pesten most már hál' Istennek egyre inkább. Egyre több ortopéd orvos keresi is a fizioterápiás kollégákat, dolgoznak együtt és küldik a betegeket, mert rájöttek arra, hogy sokkal gyorsabb a rehabilitáció, sokkal gyorsabban vissza tudja nyerni. Az izomtömegét kevésbé szűkülnek be, ugye, hogyha nem használja egy adott kutyus a lábát, akkor nagyon gyorsan beszűkül a mozgáspályája, nagyon gyorsan lesorvadnak az izmai, és sokkal nehezebben rehabilitálódik. Tehát ez nem feltétlenül mozgásszervi betegség, nem, ugye elsősorban önkedkező, de ha egyéb más műtét miatt nem tud úgy mozogni a kutyus, sokat fekszik, ugye akkor ugyanúgy érdemes őt átmozgatni. És aztán megcsináltuk itt Tatán ezt a helyet, azért, hogy tényleg, tehát ez nekik van, tehát nekik van kitalálva, direkt úgy választottuk a padlót, minden úgy van megcsinálva, hogy ne csusszon a lábuk, ugye, hogy olyan kutyus jön, amelyik nehezebben tud menni, tehát minden az ő rehabilitációkért és egészségükért van igazából. Kaptunk egy olyan lehetőséget a tanárainktól, hogy ahogy elvégeztük az iskolát, felajánlották, hogy járhatunk egy héten egyszer hozzá egy kis gyakorlatra. Ez azért nagyon jó, mert ott már nagyon sok, hogy a fizioterápia áll fizikoterápiából is, tehát különböző gépekkel is tudunk dolgozni, ultrahangos, akkor ilyen TENS készülékek, amik pedig ugye az elektromos árammal működő különböző tappancsokat teszünk rájuk, amivel megint csak tudjuk egy kicsit stimulálni az idegeket, az izmokat. És ott, ahova járunk gyakorlatra, még hidroterápia is van, egy víz alatti futópad, ami szintén nagyon-nagyon jó dolog a rehabilitáció, hogy a víz felhajtó erejét is használják arra, hogy mondjuk egy olyan kutyus, ami még nehezebben tud járni, akkor abban ugye könnyebben el tudja kezdeni ezeket a mozdulatsorokat. Hál' Istennek egyre többen jönnek, ugye itt van például ez az alsó kis vizslán, hát rajta gyakoroltam, úgymond, amikor még iskolában jártunk, akkor kerestek meg a gazdik, mert én az iskola alatt még sokszor mentem így önkénteskedni a tappancsállat orvosi rendelőben is, és akkor ott találkoztam a gazdikkal, ő lebénult kutyus, és neki nagyon-nagyon sokat tudtunk segíteni, tehát különböző ortopédiai eszközökkel, amik ilyen rácsatolható kis lábára, csatolható kis mozgássegítő, mozgásjavító eszközökkel elértük azt a végén már, hogy tudott járni. Tehát kicsit ilyen kis botladozósan, de le tudott járni. És aztán így jöttek. Ő egy mentett kutyus volt, ugye a tatai civil állatvédőkkel is nagyon jó a kapcsolatunk, úgyhogy ők is kerestek már meg, hogy olyan kutyust, akit majd szeretnének utána gazdinak adni, akkor előtte egy kicsit rehabilitáljuk, mert neki például törött volt az első, rá úgy találták meg, és akkor ő nála ilyen rehabilitáció volt. Aztán van, aki megelőzésképpen jár, valakinek térműtétje, nagyon gyakoriak az előső keresztező szalagszakadás, ugye a hátsó térdeknél, és
amiatt is van több kutyus, aztán van olyan a kisúszkár, akinek a csípőjével, tehát annyira laza volt a csípője, hogy már mind a két csípője ficamodott, ezért neki combcsontfejezést hajtottak végre. Ő például sokáig három lábazott, neki nagyon nehéz volt rávenni azt, hogy használja már mind a négy lábát. És akkor így vegyesen van egy fiatal kis kutyus, akinek játszott egy másikkal, és eltörött a hátsó comb csontja, ő azért rehabilitálódik. A nagy dog szintén keresztező szalagos, aztán vannak neurósok, akik tényleg a kis tacsinknél nincs is. Kettő olyan van, akinek porckorongsérve miatt lebénult a hátsó része, tehát ők újra tanulnak járni, igazából ők egy hosszadalmasabb. Tehát általában egy ortopédiai műtét után, olyan 6-8 hét után már egész jó állapotban vannak, tehát úgy el lehet őket engedni, hogy esetleg kicsit néha visszajönnek átmozgatni vagy megmutatni magukat, de amúgy egy héten egyszer szoktak körülbelül járni, és a neurósoknál viszont ez lehet, hogy hónapok is, és ott náluk például érdemesebb egy héten többször is jönni. Kettő Yorkink van. A Luca az idősebb York, ő 8 éves, és a Menta a fiatalabbik, ő 10 hónapos. Ő még nagyon kölyök fejben is mindenhogyan, sokkal kölykebb, mint a Luca. Hát jól viselkednek, jól neveltek, de hát még azért van mit csiszolni rajtuk. Mi már régebb óta ismerjük egymást Zsuzsival, és ő mondta, hogy ezzel fog foglalkozni, tehát kutyákkal fog foglalkozni, és gondoltuk, hogy miért ne próbáljuk meg. Megpróbáltuk, és nagyon-nagyon tetszik nekünk, a kutyáknak is nagyon, úgyhogy nagyon meg vagyunk elégedve. Hála a jó Istennek nincsen semmi probléma, tehát nem diagnosztizáltak semmit, hanem egyszerűen csak a megelőzés. Tehát azért tudjuk, hogy ahogyan idősödnek a kutyák, azért mozgásszervi betegségek előfordulhatnak, és ha már kitoljuk ezt az időt, vagy már ha meg is előzzük, vagy nem olyan mértékben alakul ki, már akkor is jót teszünk velük. Ugyanúgy, mint ahogy magunkkal is azért odafigyelünk, a kutyáinkra is szerintem oda kell figyelni. Nem szabad megvárni ahhoz, hogy a kutya jelezzen, vagy az állatorvos jelezzen, ez nagyon-nagyon fontos. Illetve, hogy magunkkal is, tehát magunk felé is felelősséggel tartozunk, egy kutya felé pláne, tehát nem a kutya választ minket, hanem mi választjuk a kutyát, tehát ő erről nem tehet, és szerintem gondoskodnunk kell róluk, és amint lehet, azt tényleg egy ilyen 5-6-7 éves korban már megelőzés céljából feltétlenül fontos, ha pedig kialakult betegség vagy műtét után, ugyanúgy, mint az embereknek is a rehabilitáció, szerintem a kutyáknak is nagyon-nagyon fontos, mert ők nem tudják elmondani, tehát tőlünk függnek nagyon. Nekem főként a viselkedésbeli tapasztalat, a kicsinél főleg, hogy azért jobban fegyelmezett. A Luca viszont pont az ellenkező, hogy ő meg amúgy is túl fegyelmezett, hogy egy picit felszabadultak. Tehát tényleg látszik rajtuk, hogy sőt, ahogy mondtam, hogy a Luca, amikor bekanyarodunk az utcába, ő már rögtön tudja így a negyedik alkalommal, hogy hova jövünk, és már nagyon örül. Én azt gondolom, hogy ezzel a kutyagazdi kapcsolat is tud erősödni, tehát olyan feladatokat kapnak, és amit otthon is, hogy csak csinálnak, annyira az egymás közötti bizalom még jobban erősödik, még jobban kialakul a kötődés, hogy igen, én sem imádom őket, tehát szerintem ez így jön, és ők is, remélem engem is, tehát engem is szeretnek a jutalomfalatot is, amit nagyon szeretik, de igen, én azt gondolom, hogy aki elhozza, tehát ma már a legtöbb kutyus jó esetben családtagként tartják őket, és hogyha a gyermekünk, vagy mi megsérülünk, vagy érzünk valamilyen problémát, akkor mi is elmegyünk orvoshoz, elmegyünk fizioterápiára. Érdemes nekik is, hogyha megvan a lehetőség arra, hogy jobb és egészségesebb életet éljenek, és ugye nekik lételemük a mozgás még jobban, tehát ők akkor érzik jól magukat, hogyha mehetnek, ha mozoghatnak. És hogyha ezt meg tudjuk nekik adni, hogy ezt fájdalommentesen tegyék, és ugye bízom benne, hogy egyre több gazdi ezt fel fogja ismerni, állatorvosok is egyre jobban rájönnek arra, hogy ugye itt nem feltétlenül csak gyógyszer, hogy ha annyira rossz a helyzet, akkor persze gyógyszer is kell, és mellette tudjuk csinálni, de egy gyengés esetben akár ki is válthatja a gyógyszeres kezelést, egy fájdalomcsillapító masszázs például.
Ha valaki először látogat el hozzátok ide a Kutyapajtiban, hogyan is van az egésznek a menete, mi az első lépés? Most itt vagyunk a kiskutyámmal, Henkóval. Igen. Mi is fog most történni? Igen. Hát először is ugye telefonon szoktam általában felvenni a gazdikkal a kapcsolatot, ugye ők megkeresnek engem, különböző okok miatt kereshetnek meg, ugye valaki megelőzési céllal jön, annak nagyon örülünk, mert ugye ez lenne az egésznek a célja, hogy már akár fiatalkorban elkapjuk azokat a dolgokat, amivel esetleg késleltetni tudjuk, akár egy genetikai adottságot, bármit. Megbeszélünk egy időpontot, és akkor eljönnek hozzám. Hogyha olyan dolog miatt jönnek, ami esetleg volt egy műtét, egy traumás sérülés, akármilyen ortopédiai elváltozás miatt egy műtét, akkor mindig kell nekem a diagnózis, tehát az orvosi diagnózis alapján dolgozunk, megnézzük, hogy mi is volt pontosan a baj, mi a javaslat, és az alapján kezdjük el a terápiát, örülünk neki, amíg esetleg röntgen vagy MR felvétel, stb. Rendelkezünk. Hogyha pedig így megelőzés célból, mint ahogy te jöttél, akkor pedig itt végzünk el egy állapot felmérést, mielőtt nekiállunk a feladatoknak, megnézzük, hogy tényleg milyen kondícióban van a kutya, tehát ez áll egy megfigyelésből, megnézem őt, hogy hogyan viselkedik, hogyan sétál különböző jármódokban, hogyan megy a kutya, hogyan ül le, hogyan fekszik, esetleg lépcsőn, hogyan közlekedik, és akkor utána ugye szemrevételezéssel megnézzük a külleményt, a szőrét, a szemét, mennyire figyel a különböző hangokra, ingerekre, és akkor, hogyha ezekkel mindennel megvagyunk, megnézzük ugye a lábállását, állásban van esetleg várusz vagy vágószállás, tehát ez az X és az O láb állása, egyenes-e a gerince, vagy éppen puposan tartja, vagy éppen horpasztja, a farkát hogyan tartja, tehát egyenesen szépen, vagy éppen a fajtára jellemzően ugye éppen felfelé, vagy maga alá húzza, mennyire érdeklődő, élénk, milyen a testsúlya, ugye ez is nagyon fontos, tehát hogy jó karban van, esetleg túl sovány vagy, ami sajnos egyre többször előfordul, hogy egy kicsit túlsúlyos a kutyus, ezeket mind végignézzük. És akkor utána pedig egy átmozgatással, tehát ezt úgy hívjuk, hogy egy ilyen diagnosztikai masszázssal végignézzük a különböző ízületeit, hogy valahol találunk-e bármit, jól működnek az ízületek, vagy éppen hallunk esetleg egy zörejt, egy krepitációt, nehezebben tudjuk kinyújtani, valahol jelez-e fájdalmat. Tehát ezeket mind-mind végigvizsgáljuk. Ez általában egy olyan másfél órát szokott igénybe venni, ez az első alkalom, és már az első alkalom után szoktunk adni egy házi feladatot is a gazdinak, hogy mit érdemes otthon csinálni ez alapján, az állapotfelmérés alapján. Úgyhogy esetleg meg is nézzük akkor, hogy Anna már nagyon ügyesen tudja is, hogy neki sétálnia kell. Igen, gyere, nagyon ügyes vagy. Szépen azaz, ügyes vagy, ül, okos vagy, fekszik, nagyon ügyes vagy, nagyon jó. Tehát ő neki nagyon szabályos az ülése, és ugye az szokott még jellemző lenni, hogyha bármilyen hátsó probléma van valamelyik térdével, például, hogy kifelé ül le, tehát úgy ül le, hogy az egyiket így kitartja oldalra, vagy teljesen mind a kettőt ide tenni, mondjuk a popsiját oldalra ülne le. Úgyhogy nála a fekvés is teljesen szabályos. Ez a szabályos fekvés, amikor ugye mind a két... Igen, adom, fekszik, okos vagy. Tehát mind a két lábát maga alá húzza. Ugye akkor, hogyha bármi gondja lenne a csípőjével, akkor ott is szintén kitartaná valamelyik irányban oldalra. Úgyhogy így, ezzel nincsen semmi probléma. Még azt megnézzük, hogy hogyan szaladsz. Gyere, futás, azaz. Gyere! Azaz! Hívd oda hozzád magad. Gyere, Henko, gyere gyorsan! Megnézzük hátulról is. Jó. Aha. Gyere ide még! Gyere! Azaz! Még hívd oda? Gyere, Henki! Ja, edd meg először nyugodtan. Henger! Gyere ide! Itt a Juti! Gyere! Aha. Nincs nálam Juti. Még egy picit hosszabbra lenne szükségem. Most menj vissza, ott a gyere, Henki, gyere gyorsan! Juti! És csak! Kikér Juti! Azaz, nagyon okos. Szép! Jó. Nagyon szép az ügetése is, úgyhogy ezzel nincsen semmi probléma. Ugye ő rajta azt látjuk, hogy érdeklődő, tehát ezt egyértelműen
mindjárt figyel mindenre, minden rezdülésre, zajra. Egy picit, igen, egy picit azért odabújunk a gazdihoz, ugye idegen helyen vagyunk, ez az első alkalommal amúgy teljesen normális. Ugye említetted, hogy oldalra, hogy igen, pont, egy hogyha kicsit kiteszi, ő is. Néha egy picit aha, ő kiteszi, aha. Hogyha így már nagyon kényelmes, ez már olyan, amire aggodalomra adok ott, vagy még? Hát ugye nagyon sok kutyusnál ez megszokás is, tehát kiskorától így ül, de érdemes azért odafigyelni rá. Tehát neki, amikor a jutalomfalattal ül le még egyszer, akkor nagyon szép szabályosan ül le, tehát akkor is így ülne le. Tehát hogyha nagy probléma lenne, akkor én ültetném és fájna neki, ő ilyenkor is úgy ülne le. Tehát amikor csak kényelmesen leül, az valószínű az, hogy csak úgy kicsit elledobja magát, ahogy szoktunk mondani. Úgyhogy nála még valószínűleg nem, de megnézzük. Mindig úgy szoktuk kezdeni, hogy végignézzük ugye a gerinc mellett izmokat, egy kicsit átmozgatjuk, megnézzük, hogy van-e valahol letapadása, úgyhogy azt. Tehát most igazából ez a masszázs rész, ilyenkor az első alkalommal inkább tényleg egy ilyen diagnosztikai, amivel ugye végigvizsgáljuk azt, hogy bárhol jelez-e valamilyen fájdalmat, érzünk-e valahol letapadást. Igen, ez neked egy kicsit itt érzékeny, vagy csak első alkalommal. És akkor ilyenkor érdemes is közbe figyelni, hogy mit csinálunk. Érdemes neki otthon is, amikor ugye amúgy simogatjátok, vagy masszírozzátok, ezeket a gerinc melletti kis bőrt így úgymond felemeled, és egy kicsit ilyen első alakba, picit így átadod egyik kezedből a másikba. És akkor ezzel egy nagyon picit itt ezeket a, ha lenne bármilyen letapadás. Ugye ezt látnánk itt, hogyha nehezen tudnám megemelni a bőrét, akkor ezzel is külön kellene foglalkoznunk kicsit. Okos vagy. Jól van, okos vagy. Nagyon ügyes. Ez is jó megelőzés céljából egyébként? Tehát, hogyha igen, otthon masszírozzuk, igen, ez is már a megelőzés segíti igen, elő. Igen, hogy ne tapadjanak le neki sehol. Ugye a kutyusok alapjáraton ugye anatomiailag úgy vannak felépítve, hogy 60%-ból eleve a mellső lábakra terhelnek, és 40%-ban a hátsóra. És ez, hogyha bármilyen problémája van, akkor ők még először csak elkezdenek korrigálni, tehát egy picit jobban terhelnek az elsőkre, kicsit kímélik jobban a hátsót, és akkor olyankor nagyon elő szokott fordulni az, hogy mondjuk itt ezek a nyaki és ezek a lapocka körüli izmok, ezek letapadnak, és nagyon feszesek, úgyhogy ezeket megint érdemes oldani. Egy teljesen amatőr is érezheti esetleg otthon, hát masszírozza a kutyát, hogy ez egy letapadt izom? Igen, hasonlóan lehet, mint amikor mondjuk nekünk itt a nyakunknál érezzük, hogy akár csomókat is érezzük azt, hogy egy kicsit fáj, és hogyha egy kicsit elmasszírozzuk, ugye ilyen lehet ezt újbeggyel, ilyen kiskutyáknál lehet újbeggyel, és nagyobb kutyáknál szoktuk általában tenyérrel, és akkor én kis körkörös mozdulatokkal szépen lassan, tehát ezeket úgy hívjuk, hogy detonizáló masszázs, tehát igazából nem az a lényege, hogy vérbőséget okozzunk és fokozunk, az majd lenne egy bemelegítő masszázsnál, tehát amikor oldani akarjuk, akkor mindig lassú mozdulatokkal oldjuk ezeket fel. Na, szerinted elfekszünk? Hát ez nem biztos, hogy így lesz a legjobb. És akkor végig szoktuk nézni az összes ízületét, és otthon is ezt is érdemes így végig játszani, hogy ezek is, van olyan kutyus, ugye ők már mondjuk idősebb, mert 10 éves Goldi például jár ide, hogy 12 vagy 3 is már, azt hiszem, 12 igen. Neki például ezek annyira be vannak merevedve, hogy egyáltalán nem lehet mozgatni már neki. Tehát ezeket is érdemes így egy picit áthajtogatni, átmozgatni finoman. Igen. Mikor érzed azt, hogy mondjuk baj van, vagy kezded, tehát hogy érdemes mondjuk odafigyelni arra, hogy még nincs olyan nagy baj, de mondjuk érdemes foglalkozni velem? Ugye ilyenkor, amikor végignézzük, akkor azt is érezzük, hogy mennyire izmolt a kutya. Tehát, hogyha valamelyik lábára nem terhel eléggé, akkor nagyon-nagyon gyorsan le tudnak épülni az izmok. És azt érezzük, hogy sokkal sorvadtabbak. Nincsen elég izomtónus,
Az is egy jel lehet, valamint jel lehet, amikor ugye mozgatjuk, és elhúzza egy kicsit a kutya, vagy éppen hallok egy ilyen zörejt, tehát olyan ilyen húropogásszerűnek is mondhatnánk ezt, hogy kicsit úgy kerreg a dolog. És akkor ugye annak az lehetne az oka, hogy nem elég jól, nem elég ízületi folyadék termelődik. És akkor ezzel ezt is tudjuk serkenteni, tehát ezekkel az átmozgatásokkal tudjuk kicsit serkenteni a ízületi folyadéknak a termelődését, akkor tudjuk kicsit a beszűkült részeket egy kicsit oldani. Igen. Így az összes ízületét átfognánk, kicsit átmozgatnánk, végignéznénk, nyújtanánk, és akkor, hogyha találunk valamit, akkor célzottan arra építünk fel egy terápiás tervet. Tehát a terápiás terv az áll egy hosszú távú célból, és állnak rövid távú célokból. Hogyha valamilyen rehabilitációs cél, akkor ugye az a hosszú távú cél, hogy azt helyre tegyük, az megoldjuk, vagy amennyire lehetséges, tehát lehetséges, hogy 100%-ig már nem fog teljesen visszagyógyulni, attól függ, hogy ez milyen betegség volt, mennyire volt komoly, mennyi idős állatról van szó, de a lehetőség szerint minél gyorsabb legyen a rehabilitáció, ezt meggyorsítjuk, és nagyon aranyos. És hogyha pedig nincsen probléma, akkor pedig megelőzésképpen át szoktuk mozgatni különböző tornaeszközökkel is az összes izmot, izületet. Instabil eszközökön dolgozunk, ez azt jelenti, hogy mindegyik levegővel telt, akár a matrac, akár a különböző párnák, a különböző dinerek, ülőpárnák, nagypárnák, hengerek. Ennek az az oka, hogy így ahhoz már csak, hogy egyáltalán mondjuk megálljon egy ilyenen, az összes izmát, akár a nagyon kicsi kis mély izmokat is el kell kezdenie dolgoztatni, ugye arra törekszik, hogy egyensúlyban maradjon, és ezáltal, hogy ő egyensúlyban maradjon, látszólag nem is csinál szinte semmit, de nem tudom, hogy te is esetleg tapasztaltad de már azt, hogy álltál-e, vagy ültél egy ilyenen, hogy azért folyamatosan ezen a szervezet az egyensúlyra törekszik. Esetleg meg tudjuk nézni őket, hogy miről is igen, van szó. Igen. Első körben szilárd talajon szoktunk kezdeni. Megnézzük, hogy egyáltalán hogyan reagál ezekre, ugye nem dobjuk egyből őt a mély vízbe. Egy kicsit szoktatjuk a feladatokhoz. És így például ez nagyon jó kis feladat arra, hogy ha egy nagyon picit magasabbra emeljük a mellső lábakat, ugye mondtam, hogy 60%-ban amúgy ide terhelnek, így kénytelen egy kicsit jobban a hátsókra terhelni. És ezt tudjuk még fokozni azzal, hogy egy icipicit mozgatjuk a jutifalatot a száj előtt, és akkor ugye egy nagyon picit még át is kell terhelnie, hol a jobb oldalra, hol a balra. Ilyenkor már észre lehet venni, hogyha valami nem jó? Nem szívesen állna rá, tehát ha annyira fájna, akkor már ennyire sem állna fel szívesen. De ugye ezt még majd tudjuk fokozni még jobban, tehát meg tudjuk nyújtani. Ugye most még csak az egyensúlyt terheltük egy nagyon picit a hátsókra. Gyere bátran, azaz! Na és itt ugye már, hogy ez egy instabil párnácska. Igen. Ugye még csak a mellsők alatt, de már a mellsők alatt instabil van, tehát ez már neki megdolgoztatja az összes kis nézmát. Nagyon ügyes vagy. Bizony. Nagyon ügyes vagy. Gyere tovább. Gyere. Gyere. Gyere bátran. Gyere. Azaz lépjed. Azaz. Ugye itt meg pont a fordítottját csináljuk. Itt meg ugye a másokra terhelünk. Tehát itt is onnan tudjuk, hogy gond van, hogy mondjuk egy lábát megemeli, vagy igen, nem annyira lépne. Igen, vagy gyorsan egyből leugrana róla. Tehát nem esne jól neki, ha gerinc problémája lenne, akkor ez fájna neki, nem esne jól neki. Ha a vállával lenne, vagy a könyökével valami, az megint csak. De egy könyök ízületi betegségnél, vagy egy vállízületi betegségnél előbb-utóbb eljutunk a rehabilitációnál pont erre, hogy újra visszaépítsük az izmokat, ugye megfelelő időpontban, tehát amikor már látjuk, hogy tehát fokozatosan kell ugye felépíteni mindig a feladatokat, mindig úgy haladunk, ahogy a kutyának már
jobb, igen. Tehát ahogy látjuk, hogy ő hogy halad, hogyha észreveztük, hogy valamelyik feladat nem volt jó, vagy a gazdi visszajelez, hogy úgy látta, hogy másnap egy kicsit sántított a kutya, vagy nem volt olyan jó közérzet, akkor egy kicsit még visszaveszünk, akkor valószínűleg kicsit sok volt neki éppen akkor ez az adott dolog. Gyere csak! Henko! Gyere csak ide! Mindig van feladat. Igen. Ezt nagyon szeretem. Kiskutyáknál is, nagynál is szoktam használni ezt a párnát. Ugye kicsiknél azért jó, mert ő teljesen ide rá tud állni. Igen. És itt most már neki nagyon-nagyon kell dolgoznia. Tehát ez csak azzal, hogy ő ezen áll, és kicsit mozgatjuk, már nagyon-nagyon megdolgoztatja az összes izmát. És ugye mellette, tehát azért nagyon jók még ezek a levegővel telt eszközök, mert az ízületet viszont nagyon kíméli ugyanakkor. Igen, tehát ezt nem véletlenül használják embereknél, igen, és akkor, igen, hogyha jól értem. Igen, tehát ezek az eszközök igazából a csontos alakú kivételével igazából mindegyik emberi, tehát humán gyógyászatban használt dolgok. Itt is szintén valaki megelőzésre használja, valaki ugyanúgy, hogyha elküldik valamilyen rehabilitációra, gyógytornára, akkor ott szokták ugye ezeket az eszközöket használni. Ő a kimondottan kutyusoknak készült kis levegővel telt. Ő különbözik az előzőtől, vagy nem, csak formájában? Tehát formájában, ugyanaz a funkciója, igen. Igen, igen, igen. Gyere! És akkor amit otthonra szoktunk esetleg a gazdiknak javasolni, és könnyen beszerezhető, hogy a kiskutyáknak ugye ezeket a kisebbeket, és amik nagykutyánál, ez egy teljesen sima felfújható matrac, és ezt különböző keménységűre tudjuk ugye felfújni, attól függően, hogy mi a célunk vele. Uh-huh. Tehát ez az elején lehet egy kemény, hogy még megszokja, főleg egy nagyobb testű kutyánál ugye a keményen is már nagyon kell rajta dolgoznia, tehát azért már az is besüpped neki. Nála ugye ezt lejjebb lehetne egy kicsit ereszteni, és akkor még jobban kell tudna rajta dolgozni. Ül. Okos vagy, fekszik. Azaz. Nagyon ügyes vagy. Fekvésnél is ki lehet szűrni valamit ezeken az instabil eszközöken? Hát fekvésnél is azt nézzük igazából, hogy mennyire teszi ki, ha nézem. Most viszont, hogy feladat van, az ültetésnek, fektetésnek is az a célja, hogy azzal is az izomerőt növeljük. Tehát egy instabil eszközön leülni, lefeküdni még jobban ugye dolgozik az összes izmet. És akkor ugye nagyon-nagyon fontos azt is hozzátenni, hogy ez mindig három tényezős ez a dolog, tehát kell hozzá a kutyus, kellek hozzá, de nagyon fontos tényező a gazdi. Uh-huh. Tehát ugye mindig úgy csináljuk itt ezeket a gyógytornákat, hogy nem itt hagyja a kutyus vagy a gazdi a kutyust, hanem ugye ő itt van, aktívan részt vesz, és figyeli, hogy miket csinálunk, azért, hogy otthon is ezeket meg tudja csinálni. Tehát ez akkor működik hatékonyan, ugye vagy minden nap elhozza, de az nem biztos, hogy belefér sem időben, sem anyagilag, vagy pedig ugye ő azt vállalja, hogy minden nap, főleg tényleg, hogyha rehabilitációs célra jön, akkor minden napra kap valamilyen házi feladatot, amit meg kell csinálnia. Az lehet akár a masszázs is, illetve a masszázs az szinte mindig, különböző torna gyakorlatok, ezeket otthon ki tudjuk váltani több mindennel. Tehát ez mondjuk egy aránylag olcsó eszköz, ezt könnyű is beszerezni, de lehetnek ezek párnák otthon, sima egyéb párnák, puffok, könyvekből, deszkából, bármiből össze lehet eszkábálni neki otthon egy jó kis tornapályát. De azért ehhez szükség van, vagy hát érdemes egy előzetes állapot felmérést készíteni. Igen, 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 igen. És hogyha ugye betegség miatt, akkor pedig egy hát attól függ, hogy mi. Tehát egy neurológiai betegség az egy hosszabb lefutású dolog. Ott általában lehet, hogy hónapokat is kell járni ahhoz, hogy
eredmény legyen, tehát például egy tacskónál, egy porckorong sér után hosszú a rehabilitáció, és a kimenetele is attól függ, hogy mennyire gyorsan került mondjuk a kutyus műtétre, mert... Értem, tehát most pedig valamilyen pályát építünk. Igen, én ennek az a lényege, hogy a mozgás koordinációját is fejlesztjük a kutyusnak. Ugye főleg, hogyha valamilyen problémája van egy kutyusnak, hogy már mondtam is neked, elkezd sántítani, az egyik lábára nem jól terhelni. Attól függ, hogy melyikkel, valamelyikkel rövidebbet lép, valamelyikkel túlnyújt. És ezzel a feladattal, hogy megpróbáljuk az ő lépés távolságára felállítani ezeket a pályákat, vagy ezeket a kis akadálypályákat, tudjuk ezzel segíteni azt, hogy ő jól használja az összes lábát, tehát mindegyikre egyformát terjen, ugyanolyan hosszúakat lépjen, és megpróbáljuk őt átvezetni rajta. Ő tökéletesen csinálja, ez a célja. Uh-huh. Tehát, hogy mindegyikbe egyet lépjen. Igen. Tehát ugye volt olyan, aki láttatok a Yorki, neki nem is tudtam már nagyon annyira szűkre tenni, ugye nagyon kicsiket is lép, de még akkor is belelépett. Tehát ő ugye egy kicsit idősebb is, már megfontoltabb is. Idősebb korban oda kell figyelni azért, hogyha tényleg nincsenek meg ezek az átmozgatások. Kialakulhat artrózis is, ugye ez ilyen izületi gulladás, ami már mondjuk fájdalommal jár. És azokat is tudjuk a különböző masszázs technikákkal egy kicsit oldani. Ott már azért fájdalomcsillapítót is kell kapnia többnyire, mert azért azok nagy fájdalommal szoktak járni. Tehát mindig, ha a betegség van, akkor szorosan együtt kell működnünk az állatorvossal. Hogyha bármi problémát látunk, nem javul a kutya. Hát igen, tehát is tudsz szaladni. Gyere gyorsan, gyorsan. De ne fuss, gyere csak szaladni. És akkor szoktunk még ezzel a kis kékekkel szlalomot is építeni. Annak pedig az a lényege, hogy szintén, ugye, hogy szlalomban megy a kutya, kénytelen ott is mindegyik lábát használni. Ez nagyon fontos akkor például, hogyha van egy hasonló kisméretű kutyus, mint a tiéd, és patellára, patellaficamra hajlamos, vagy gyerektérd műtétje volt, esetleg kereszteződő szalagszakadás miatt, és akkor ilyen kiskutyák elkezdenek háromlábazni, tehát nem használja a műtött lábát egyáltalán, mert annyira könnyű, hogy elbírja a saját súlyát három lábon is, és akkor nagyon-nagyon nehéz őt vissza vezetni arra, hogy ő használja. Tehát akkor szoktunk asszisztált állásokat, ugye megfogjuk egy kicsit, próbáljuk úgy dönteni. Akkor ugye gazdi adja esetleg a jutalomfalatot, én hátulról próbálom őt egy kicsit rávenni arra, hogy használja azt a lábat is. Gyere! Azaz, gyere! Gyere! Ezt általában, ha ügyes kutya és megelőzés célán jár, akkor általában a fél kutyahoznyira szoktuk rakni. Rehabilitációnál először egy kutyahoznyira, és akkor úgy szépen fokozatosan akkor az szűkítjük. Első körben a gerincnek is? Gerincműtöttes kutyusnak nem, ugye mert tekeredik, úgyhogy nekik nem. Ez inkább azoknak, akiknek tényleg valamelyik lábával van probléma, vagy volt probléma. Első körben nem is szoktuk még, hanem amikor már olyan stádiumban van, hogy már igazából tényleg vissza kell építenünk azokat az izmokat, amik ugye elsorvadtak. Szükség van-e bármilyen előképzettségre annak a gazdi kutyapárosnak, akik ellátogatnak esetleg hozzád? Nem, nincsen semmilyen, tehát nem kell nekik semmilyen előképzettség. Ugye mindig azokat a feladatokat fogják csak otthon csinálni, amit itt megbeszéltünk, megmutatom, hogyha szükséges van, szükséges, akkor jöhet, és még egyszer megmutatom. Tehát nem szoktam a nagyon bonyolult feladatokat kiadni, tehát tényleg csak az, amit otthon is szépen meg tudnak csinálni. Például egy
passzív kimozgatást nem adok ki azért otthonra, meg egy manuál terápián, tehát azoknál már olyan fogásokat kell ismernie, amivel akár árthat is, hogyha mondjuk annyira túlhúzza, nem jó irányban nyújtja. Tehát inkább a masszázsnál is azokat a fogásokat szoktam, meg a nyújtásnál is inkább csak nyújtó simításokat. Úgy szoktuk általában, hogy bemelegítő masszázsal kezdünk, az nem egy teljes hosszú masszázs, hanem inkább akkor viszont tonizáló masszázs, tehát egy icipicit vérbőséget fokozunk azáltal, mint az embereknél is, hogyha elkezdenek valamilyen edzésre járnak, vagy futni, akkor ugye ott is a bemelegítéssel kezdünk. Tehát náluk is bemelegítjük az összes izmot, izületet, kicsit átmozgatjuk, utána szoktuk megcsinálni a torna részét, és akkor a végén egy detonizáló, egy nyújtó kis masszázsal pedig befejezzük, úgymond levezetjük az órát, és akkor így áll össze általában. Tehát többnyire, hogyha rehabilitáció és minden legyen benne, akkor az egy óra körülbelül, de lehet jönni csak sportkutyáknak, tehát van munkakutyám is például, aki csak azért jár, hogy amellett, amikor még csinálják az agilityt, vagy éppen vadásznak, akkor mellette egy kicsit még tömeget, tehát kicsit máshogy teszünk izomtömeget rá, mint amikor ugye az egyéb munkát végzi, meg hogy jobban legyen a kondíciója is. Úgyhogy így például vadász kutyáknál is akár érdemes lehet munkakutyáknál is. Van egy volt rendőr kutyus is, aki jár, mondjuk ő már nyugdíjas lehet, úgyhogy őt inkább már ilyen rehabilitációs céllal, de jó lehet nekik is. És ugye nagyon fontos, ahogy mondtam, a megelőzés, tehát ezt próbálnánk, ahova jártam iskolába is, ott is a tanárainkkal, tehát állatorvosok tanítottak, ugye minket az Állatorvostudományi Egyetemen volt a képzés. Állatorvosok, fiziós orvosok, ortopéd orvosok, anatómiás, akik az anatómiát tanítják az egyetemen, tehát elég komoly képzésen vettünk részt, hogy megtanuljuk azt, hogy ténylegesen, hogy miből is tevődnek össze, ugye az izmok, a csontok, az izületek, hogyan működnek ezek, mi a fajtájára jellemző betegség, tehát ezt is érdemes a gazdiknak, amikor választanak egy kutyust, mondjuk ezeket is végignézni, mert sokan nincsenek vele tisztában, tehát vannak annyira túltenyésztett fajták is már, hogy nagyon-nagyon sok örökletes betegsége van, tehát bármit megtesz a gazdi, lehet, hogy előbb-utóbb kijön. Persze jó kondiban kell tartani őket, ne hízzanak el, mozogjanak vele, de lehet, hogy kijön, akkor azért ugye, hogyha egy jobb kondiban van a kutya, eleve onnan indulunk, akkor sokkal jobb esély van rá, hogy gyorsabban rehabilitálódik. Legyen szó tehát ortopédiai, neurológiai megbetegedésről, izom- és izületi problémákról, műtét utáni rehabilitációról, kondíció fizikai teljesítőképesség növelésről, időskori bajokról, fájdalomcsillapításról, tréningezésről vagy csak megelőzésről. A kutyapajtiban minden négylábú segítséget kap. A központ pedig még nem teljes. Kovács Zsuzsanna kutyafizioterapeuta várja a gazdik ötleteit, milyen szolgáltatásokat vennének igénybe szívesen a terápia mellett.